Sziasztok! Pár képkockát láthattatok már, hogy mi fog ma történni. Ezt a fúrót és csavarbehajtót fogjuk használni. GSB 18150C, 150 Nm. Van hozzá egy Boschnak ez a ProCore 8 Ah 18 voltos akkumulátorja. Megküldjük. Behajtunk csavart, fúrunk, és nem csak fenyőbe, hanem itt van ez a tölgytuskó, ebbe is. Ez a videó ugyancsak, mint az előző, ahol erről a kis flexről, vagyis salokcsiszolóról volt szó, ugyancsak nem szponzorált videó, saját pénzemen vettem. Megnézzük, mit bír. Nem annyira a teszt, a lényege, nem akarom én összehasonlítani semmivel, megnézem azt, hogy hol vannak a határai. De előtte, mivel az előző videóhoz nagyon sok kommentet kaptam, negatívat is, de hát ez természetes, van, aki azt írta, hogy maga a korongnak a tárcsán túl van erőltetve, azért fulladt le a gép, azért állt meg, kilátszik a szál is belőle. Na, nézzük meg, hol látszik ki a szál belőle. Sehol. Mert nem lett túl erőltetve. Sajnos ez ennyit tud, belinkelem majd a videó linkjét ide alulra. Na de akkor kezdjük el. Nézzük a száraz tényeket. A forgatónyomaték puha, kemény és maximum 84, 100, 150 Nm. Valaki egyszer elmagyarázhatná, hogy pontosan melyik micsoda. A fordulatszám 1-esben 0 és 550, 2-esben 0 és 2200 fordulat per perc között. Maximális forgatónyomaték a 150 Nm, lítium-ion akkumulátor, akkumulátor nélküli tömege 2,2 kg, kefe nélküli motor. Ütésszám az 30 000 ütés per perc. Ami fontos, még 1,5 és 13 mm közötti fúrószár fogható be. Valamint két okos funkció van még benne, Electronic Angel Detection és a Kickback Control, ezekről később lesz szó. Maga a gép egyébként két okos funkcióval rendelkezik. Az egyik az egy szögállítás, gyárilag benne van a 45 és a 60, valamint egy applikáción keresztül tudod a telefonodon állítani egy egyénit, én természetesen a 90 fokot állítottam be hozzá, van egy LED, ami világít, és van ez a kickback, ami pedig arra szolgál, hogy ha rendellenesen elfordul a gép, tehát megerőlteted, és ki akar fordulni a kezedből, akkor le fog állni. Ezt is mindjárt ki fogjuk próbálni, valamint megnézzük az appet is, hogy működik. Na és akkor nézzük ezt az appet, ugye kiírja először az, hogy mi a gépnek a neve, ennek természetesen te is adhatsz egy saját nevet, fölötte az akkumulátornak az állapotát, most vettem le a töltőről direkt a teszt miatt, írja, hogy csatlakoztatva van, milyen a térerő, utána be tudod állítani azt, amit az előbb mondtam nektek, az egyedi szöget, ami a harmadikat jelenti, én 90 fokra állítottam be, a munkalámpa, hogy be legyen kapcsolva, milyen legyen a fényereje, milyen az utófénye, tehát hogy hány másodpercig világítson még utána, és akkor utána itt a kezelőfelület az pedig erre vonatkozik, vagy pedig magára a készülékre, nem tudom, de lehet a készülékre. A fényereje, meg hogy mennyi ideig világítson utána. Gyári visszaállítás, igazából ennyi. Nem egy bonyolult, magát ezt a bluetoothos dolgot, ami benne van a markolatban, ezt nem adják hozzá, meg kellett venni, én szerintem nem éri meg megvenni. A bluetoothos modul, azt ide teszed be, egy kis elemmel, azt hiszem, hogy 2032-essel, nem szedem most ki, nem egy ördöngősség. Na akkor nézzük ezt a szögállítást, hogy működik. Ugye megnyomom a gombot, világít, ...45 fok, 60 fok és a 90 fok, ilyenkor iniciálja magát, világított a zöld, elvileg megvan, és ezt követően 10 fokon belül narancssárgán fog mutatni, 3 fokon belül pedig zölden. Kivillant, látjátok ott a narancssárga, és most már zöld. Ugye a 60-nak meg a 45 foknak ott lehet értelme, ahol egy tetőt csinál, szeretnéd bele merőlegesen fúrni, vagy pedig egy 40 vagy 60 fokos szögben lévő tetőbe viszintesen befúrni, és akkor a gép jelzi a 90 fokot. Ez a kickback, ez on vagy off módban van, nézzük meg akkor onban. Akkor be van kapcsolva ez a kickback funkció, nézzük. És leállt, pirosan villog, és ez is villog. Ilyenkor el kell újra engedni, vissza, és újra működik.
Ott is nagyon hasznos lehet, tapasztalataim szerint, mikor valahova fúrunk be egy csavart, és mikor eléri a csavar feje a felületet, akkor egy kicsit megmozdítja a gépet, és azonnal meg is állítja, tehát nem fúrja nagyon mélyre. Na ennél a nyomatéknál már érdemes egy ilyen kart használni hozzá, nem véletlenül adja a gyártó is. Ezt ide tesszük fel, itt ez ezért bordás, ennek a bordái belekapaszkodnak, és akkor értelemszerűen ezzel már meg lehet fogni a gépet, mert magából csak csuklóból a 150 Nm az már nehéz lesz. És akkor a nagy szerszám betöltve, mindjárt megfűrjük vele ezt a fenyő, azt hiszem vörös fenyő gerendát. 2-es sebességfokozat, sima fúró, és akkor nézzük. Most leoldott. Beszorult a gép, itt pirosat mutat nekem, és akkor mindjárt kivesszük. Leold, narancssárga, mindjárt ránézünk az F-re, hogy mit mutat. Hát ez egy nem ír semmit, itt egy ilyen jelző van, kickback aktiválva, kickback aktiválva, kickback aktiválva, 10 óra 52-kor, hát ez nem az, nem írt semmit, nem írta, hogy túl lenne melegedve, hát nem ír semmit. Egyébként azt nem mondtam, ez 22-es átmérőjű. Nézzük tovább. Jó, tehát a 2-es, az körülbelül ennyit bír, a feléig be is verte. Vegyük ki, és tegyük át 1-esre. Jó forró. Nézzünk egy másik lyukat. Na hát, 1-esen már nem nagyon kérdezett, félelmetes. Komolyan mondom, félelmetes. Na, de ez egy fenyő volt. Próbáljuk ki a csavarokat a tölgybe, meg próbáljuk ki a fúrót is a tölgybe. Na akkor a következő teszt, ez egy tölgytuskó, van benne 10 darab 260-as csavar. Ezeket küldjük be, megpróbálom először 2-esen, utána pedig, ha nem megy, akkor 1-esen, majd pedig összehasonlítjuk ezzel az ütvefúrós, jelen esetben csavarozós funkciójával is. Akkor 2-esen. Az a gondom, hogy túl közel raktam egymáshoz, de akkor mindjárt elindulunk errefelé.
valamiért ez megállt. Néha olyan gyorsan húzza befelé, hogy egyszerűen kiugrik belőle és akkor eldarál, de áttesszük egyesbe, és akkor így ezt be kéne vinnie. Természetesen. És itt jön jól az a kickback funkció, amit mondtam nektek, hogy amint beér ide, akkor szépen a mozgás miatt leállítja. Na, szedjük ki! Hát kettesen nem akarja kiszedni. Nézzük egyesen. Hát egyesen se. Akkor nézzük meg most az ütve csavarozó részt. Úgy látszik egyébként, hogy kihajtásba nem ugyanazt a nyomatékot adja le, mint behajtásba. Ezért van az, hogy úgy, ahogy simán behajtottam, úgy nem hajtja ki. Na, nézzük meg itt. Sima csavarnál, hiába a 25-ösön nem hajtja ki. Átteszem fúróra. És itt se. Ugye ez a kickback bekapcsol rögtön. És próbáljuk meg azt, hogy kikapcsolom. Így pedig azért már kihozza. Tehát az a kevés elmozdulás is, ami történik vele. Hopp, ez a csavar, ez eltört. Ez a csavar, ez eltörhetett. Eltörte ezt a csavart. Eddig mínuszba vagyunk egy csavarral, amit eltört. Mínuszba vagyunk egy fejjel, de ez az én bénaságom. Meg mínuszba vagyunk egy másik csavarral, aminek ugye ugyanakkor eldarálta a fejét. Még 3-unk van. Kiszedjük, átrakjuk egyes és ütvecsavarozó. És most megfúrjuk ezt is. Gőzölög, nagyon jól viszi, ez brutális. Tehát ez normális felhasználásra, amire való, több mint sok. Tehát ilyen őrültségekre, mint amit csinálok itt vele, itt is megállja a helyét, de hát
én fáradok el, ahogy nyomom. Maga a gép nem. Félelmetes. Valami ugrik benne, hát nem tudom mi. Remélem azért nem megy tönkre. És akkor egyesen, ütvefúró, nézzük. Gyorsabb, lassabb. Hoppá, itt egy lyuk. Parádés. És akkor az, amit itt láthattatok, egy teli akkumulátorral kezdtük el, és 2 van belőle. Tehát mindenféleképpen, ami igényli a teljesítményt, az akku teljesítményt is igénybe fogja venni. 8 Ah esetén 2 marad belőle. Én szerintem egy normál tetőn vagy ácsmunkánál egy napot ki lehet bírni vele. De ha nem, akkor van hozzá több akkumulátor. Ezért akkumulátoros gép. Hát komolyan mondom, én fáradtam el, ahogy fogtam ezt a gépet. Tehát ez kell rá. Tehát ilyen teljesítménynél és ilyen használatnál erre a fogóra már szükség van. Jól meg lett kínozva a gép, bírta, le a kalappal. Tehát elmebeteg ez a gép. Nagyon jó. És tényleg még egyszer azt mondom el, mielőtt jön majd a sok komment, hogy ez nem erre való, ezt nem így kell használni. Igen, tudom, nem erre való, nem így kell használni, biztos van, aki sokkal jobban is használja. Én csak azt akartam nektek megmutatni, hogy egy ilyen gép körülbelül mire képes. És ez nem a reklámnak a helye. Sziasztok!